The crown of spirals. Ezt én úgy hívom, hogy spirál korona. So you have crowns of spirals all over this area. Tehát ezen a területen belül, ezen a vonalon belül mindenhol spirál koronákat találnak. This is from Georgia, this is from Hungary, Ez this is from Örményországból van, Turkey, ez Magyarországról, ez Törökországból, this is Etruscan, this Ez is from Etrus. Yugoslavia, ez Jugoszlávia egykori területéről való, this is from Pannoniberia, ez Pannonibériai, this is from Messapia here, ez Messapiai, Mykene, Mykéné, Kypros, Ciprus, Helades. Arabesz. This is what happened in Europe. Ez történt Európában. Around 500 BC, Krisztus előtt 500-ban, vagy körülbelül, the Indo-Europeans took control of all of Europe. az indo-európaiak átvették a hatalmat egész Európában. The Pericles age starts at the beginning of the 5th century BC. Periklészi ideje elkezdődött Krisztus előtt 500 körül. The Etruscan king of Rome is killed in 509 BC by a Latin king. Egy latin király megölte az Etrusz királyt Krisztus előtt 509-ben. Other things happened in this area, and since there, the world has lost its peace, and for 2,000 years now, for 2,500 years now, we haven't done anything but fighting each other. És akkor elveszett a béke, azóta nem csinálunk más, csak egymás ellen harcolunk. The Hungarians were a matriarchal, peace-loving, democratic population. A magyar nép matriarchális, békeszerető, demokratikus nép volt. This is recognized by everybody. It's not me who's telling something new. Ezt mindenki tudja és elismeri, nem én vagyok az, aki ezt megállapítom. And they were replaced in Europe by the Indo-Europeans, who had completely other attitudes. És őket igázták le tulajdonképpen az indo-európaiak, akik egészen más kvalitásokkal rendelkeztek. Some other Hungarians decided to leave Europe and go as far as possible from the area which was under control of the Indo-Europeans. Néhány magyar úgy döntött, hogy elhagyja Európát, amit megszálltak az indo-európaiak. I'm sure that the Hungarians, when they left Hungary, they knew where they went. They had friends here. But this is another long story. Én biztos Maybe vagyok another book. abban, hogy a magyarok, amikor elhagyták ezt a területet, és idejöttek, akkor tudták, hogy hova jönnek. Tehát biztos voltak barátaik, de ez egy következő témája lenne. In around 1000 BC, some Hungarian tribes left Hungary, left the Carpathian Basin. Be careful, left the Carpathian Basin, where they lived as farmers. They were not nomads. The Hungarians in Europe in the Bronze Age were not a nomadic population. They were farmers. Krisztus előtt 1000-ben néhány magyar törzs elhagyta a Kárpát-medencét, ahol mezőgazdasággal foglalkoztak azelőtt. Felhívom a figyelmet, hogy nem nomádok voltak, hanem rendes gazdaságot folytattak. They moved, and we have found. I mean, I don't want they to think that I found. I mean, the humans. Okay? The archaeologists have found. Nem szeretném úgy gondolni, hogy én találtam, tehát a régészek találtak. Amikor azt mondom, hogy mi találtunk, a régészekre gondolok. What they call princely graves, tombe principesche. Királyi sírokat találtak a régészek.
in Tuva. Tuvában They have found a cemetery with thousands of kurgans in Pacific. Több ezer kurgánnal álló temetőt Pazírikban. They have found another rich grave in Essex. Egy másik gazdag sírt Esikben. In this place in 500 BC, these people writing, they could write. Ezen a területen élő emberek Krisztus előtt 500-ban írni tudtak. We only have 22 letters of the alphabet of these people. 22 betűnk van, amit ők le tudtak írni, és amit ma is megtalálunk. 18 of those letters are the same letters that are in the Latin alphabet, in the Ravashirash, and I know 3 words. One is Ravashirash, the other one is Nem, and I forgot the third one. I'm sorry. Köszönöm szépen, 3 szót tudok magyarul, az egyik a rovásírás, a másik a nem, a harmadikat meg már el is felejtettem. And 18 of them, 18 out of 22, were common to the runes, the Ravashirash, the Latin alphabet. Ebből a 22 betűből 18 megegyezik, tehát ugyanazokat megtaláljuk a rovásírásban, a rúnákban és a latin ABC-ben is. Nobody is interested in this alphabet, not even in Hungary. Senkit nem érdekel ez az ABC, Magyarországon sem érdeklődik senki ez iránt. Do you want to know what was the fate of this alphabet? What is the, how to say, tudni the szeretnék, present fate of this alphabet? Mi lett a sorsa ennek az ABC-nek? The Turks were a population that does not appear in history before maybe the beginning of our era, or if you will say 100 BC, 200 BC, I allow you 300 BC. A törökök, akik nem jelentek meg a történelembe 200, maximum 300-ig Krisztus előtt. At that time, the Turks, in any case, were living west of the Zungarian Gate. They were living north of China. Abban az időben a zungáriai szorostól nyugatra éltek. Okay. Somebody, a Turkish engineer are bad people, you know. Egy török mérnök, nevezzük így, a mérnökök azok nagyon rossz emberek, megjegyzem. I forgot the name, but it's better forget, okay? Elfelejtettem a nevét, de jobb is elfelejteni. Now this guy says that alphabet was Turkish. Ő azt állította, hogy ez egy török ABC. Better the Hungarians, they don't say anything. Okay. Még mindig jobb, mint a magyarok, mert ők meg semmit nem mondanak róla. Okay, there are some other migration, but we must hurry up and we go to the next. So, the Hungarians spent 2,000 years in Central Asia, first of all around the Altai. Tehát a magyarok először Közép-Ázsiába érve